Támadás! Hauser kapitány és a sötétség ura. A Hungaro videófilmje. A Föld 2147-ben a fémháború után. Az ember megvívta harcát a gépekkel, és a gépek győzedelmeskedtek. Fémlények, félelmetes monstrumok tartják kezükben a hatalmat. Túlélőkre vadásznak, és digitalizálják őket. Vulkánia a fémlények birodalmának központja, a félelem urának Lord Dreadnek erődje. Innen irányítja a retteget vezér az új világot. De a fémháború lángjaiból a harcosoknak egy nagyszerű csapata nőtt ki, akik arra szövetkeztek, hogy megdöntsék a félelem urának, Lord Dreadnek a birodalmát. Ők voltak a jövő katonák, az emberiség utolsó reménysége. A vezetőjük Jonathan Power kapitány, a fantasztikus energiapáncél feltalálója. A legénység tagjai Matthew Masterson őrnagy, Hawk, avagy sólyom a légiharcos, Michael Ellis hadnagy, más néven Tank, a szárazföldi hadműveletek irányítója, Robert Baker őrmester, a cserkész, a hírközlés felderítés irányítója, és Jennifer Chase tizedes becenevén a pilóta, a támadófegyverek kezelője. Ők öten képviselték a Föld addigi történetének leghatékonyabb harci erejét. Célkitűzésük, hogy megvédelmeznek minden ember élet. Fogadalmuk, hogy véget vetnek Lord Dread uralmának. Hauser kapitány és a sötétség ura. A kitaszított. Írta Mark Scott Sickray. Rendezte Ota Hanus. Szétszóródni! Terepet átfésülni! Keressétek! Nem mondtam azt, hogy tüzelj! Dereknek élve kell! Gyerünk! Eltévedtünk. De el fogjuk kapni. Jól kivehető nyomot hagyott maga mögött. Mozgás! Nem, de mély kómában van. Napok óta tarthat ez az állapot.
tűnik, hogy az új világrend Styx fázisának módosítása hatásosabb, mint hittem volna. Van valami híred magáról a fegyverről? Nincs, uram! Maradj a nyomában, meg kell keresni és vissza kell hozni, mielőtt megkezdhetjük a sorozatgyártást. Igen, uram! Ezreknek kell készenlétben állni, amikor megadom a jelszót. Úgy lesz, uram! Itt el kell a segítség. Maradj fekve! Ne félj, fiam, ne félj. Nem akarlak bántani. Segítek. Szóval ez kell neked, mi? Megkapod, ne félj! Baszkjátok meg szépen! A Zeta 9-es egység jelenti. Power csoportjának egy tagja elrabolta a célpontot. Ismétlem, elrabolták a célpontot. Nyugodj meg, veled vagyok. A pléfejűek majdnem elkaptak. Értékes lehet számukra, ha ennyi fáradtságot megérsz nekik. Nem válaszolsz, he? Oké, így is jó. Lesz időnk beszélgetni. Nem hiszem, hogy sikerül innen kirepülnünk. Ha csak nem történik valami csoda. Van egy pár mérföld erőjünk. Eltart egy darabig, amíg ideérnek. Ne félj tőlem. Most már együtt kell maradnunk. Nyugodtan beszélhetsz. Először is hogy hívnak? És miért vagy nekik ennyire fontos? Nem tudom. Fogva tartottak. Egy helyen. Borzalmas hely volt. És tőket szúrtak belém. És azokra drótokat kötöttek. És aztán össze-vissza beszéltek. Nem értettem miről. Műszaki dolgokról. Laboratórium volt, ahol fogva tartott? Azt hiszem. 20 társammal együtt. Egyiket se láttam viszont. Eszméletlen állapotban vitték ki őket. Én elmenekültem. Kimásztam valahogy. Aztán futottam.
És egészen idáig. 3 települést teljesen kisöpörtek. Üresek. Mind a 3-mal ugyanaz történhetett. Valamilyen fegyverrel támadtak rájuk, amely úgy működik, hogy elkábítja az embereket. Aztán szóról összeszedi őket. Jó, mi? Rettenetes. Voltak köztük, akik már napok óta itt feküdtek. Sólyom, hívja Szöcskét. Szöcske, jelentkezz. Hallanak engem? Az 5x5-ösön állunk. Már vártuk, hogy jelentkezz. Találtál valamit? Igen, de gond van. Egy egész seregnyi pléfejű üldözött itt egy srácot. Egyelőre megmenekültünk. El tudsz vele indulni felénk? Lehetetlen. Eltaláltak, kimerült az energiapáncélom. Amíg nem repül erre fémlény, nincs nagy baj. Miért, de jó? Már is. Hagyd bekapcsolva az adóvevődet. Ráállunk a jelzésedre. Értettem, kapitány. Várok. A fémlények parancsnoka Lorek hívja félrevezetett barátunkat. Nem válaszol. Attól fél, hogy bemérjük a pozícióját. Van önnél valami, ami a mi tulajdonunk. Ha visszaszolgáltatja, nem lesz semmi baja. Becsületes alkú vagy, nem? Válaszoljon! Szállj le rólam! Mennyi idő alatt érünk el a sólyomhoz? 45 perc alatt, ha tartjuk a sebességet. Kapitány! Fémmadár közeledik felénk. 3 óra felől. Aktiváld az energiapajzsokat. Találatot kaptunk. Tüzelj rá! Eltalálta a kőáram kapcsolót. Süllyed az energiaszint. Méghozzá vészesen. Ha nem tudunk landolni. Hamarosan megoldódik minden problémánk. És végünk. Nincs már semmi tartalékunk? Csak a rakéták, de a lézerfedezék nem működnek. Nincs mit tenni. Lőtt ki az elsőt. Ellenséget észlelek! Fogadására felkészültem! Semmit se látok! Ezt talált. Gyorsan landolhatunk, amíg összeszedi magát. Infrára kapcsoltam, de továbbra sem látok semmit. Eltűntek a látóteremből. Szorom, eredeti feladatot végrehajtani. A Power a térségben van, előbb-utóbb fel fog bukkanni. A fegyvert meg kell találnod. Addig nem tudunk tovább lépni. Értettem, uram! Te is elkaptad. Tudom, mi ez. Sok embert láttam már így. Aki elkapja, annak vége. Nem bír se mozogni, se beszélni. Én sose kaptam meg. Szerencsés voltam. Csak tartson ki melletted a szerencse. Mert ki kell jutnunk innen, és ki is fogunk. Nem igaz, hazudsz!
Mindenki hazudik nekem. Olyan ez, mint egy lidérces álom, amiből nincs ébredés. Először beraktak egy hideg fehér szobába és szurkáltak. Most meg üldöznek. Fáradt vagyok. Haza akarok menni. Haza akarok menni. Minden rendben lesz, Mitch. Minden rendben lesz. Mitch? Ne haragudj. Mitch volt a fiam. Rá emlékeztetsz. Őt is elvitték. Olyan helyre, ahonnan senki se jött még vissza. Mennyi idő, míg útra készen áll? Ha biztosra akarok menni, és nem robbanunk fel a levegőbe, 45 perc. És nincs rá esély, hogy gyorsabban elkészül? De igen, van. Csak fel ne robbanjunk még itt a földön. Szabad kezet adok neked mindenben. Kösz. Itt Lorek parancsnok beszél. Ott vagy még, barátom? Mindened fáj, ugye? Beszélni is alig bírsz, igaz? Akkor figyelj! Egy órán belül már moccanni se bírsz majd. Add vissza a fiút, és megkapod tőlünk az ellenanyagot. Tudd meg, hogy a fiútól kaptad meg a kórt. Talán nem mondta neked? Nem mondta, hogy minden kísérleti alanyunk meghalt rajta kívül? Tökéletes hordozója a kórnak. Ő a tökéletes fegyverünk. Ahhoz ragaszkodunk, hogy életben legyen, amikor átadod nekünk. Hagyjatok békét! Hagyjatok békét! Hagyjatok békét! Hangot bemérni! Azt akarod, hogy megtaláljanak? Gyerünk! Olyan mindegy, nem? Úgyis át fogsz adni nekik. Azért nem mondtam el neked. Olyan vagy, mint a többiek. Csak mondod, hogy segítesz, de nem igaz. Sra! Páncélt fel! Túl sokan vannak. Nem bírok el. Ha meghalok, fogd a fegyvert és menekülj. Power, jelentkedsz. Itt vagyok. Mi a helyzet? Mindjárt ott leszünk. Velem ne törődjetek. Nekem végem. A kór. A fiú. Ő a kór hordozója. Vigyétek ki innen. Meg kell gyógyítani. Csóljon, várj! Nem. Nincs sok idő. Csak Mitchet vigyétek ki innen. Vigyázz! Na te rémmadár! Ess innen!
Nincs. Jó reggelt! Egy álló hétig aludtál. Nem mintha ettől most sokkal szebb lennél. És a kór? Miután idehoztuk a barátodat, a mentor vakcinát állított elő a fiú véréből, amit levettünk tőle. Úgyhogy meg fogtok gyógyulni. Ezért kellett Dreadnek a fiú. Nélküle nem tud új kórhordozót előállítani. Csak pihenj még. Szólj, ha kell valami. Na, ugye igazam lett. Jól csináltuk, mi? Még most sem tudom, mi a neved. Hívj csak Mitchnek. This is Captain Power. I'm closing in on Dread. Watch for base stations. Visibility down. Going to scanning systems. Activated. Check energy levels. Check power levels. We took a few hits, but we've still got plenty of power. Energy systems full. Hold on. I'm gonna blow this baby.